Meg tudja szabadítani az Úr a kegyeseket a kísértésekből. Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami atyánktól, és a mi Urunk Jézus Krisztustól, a megfeszítettől és feltámadottól, Szentlélek Istenünk élő, ható és vigasztaló közösségében. Amen. Az Úr szeretetével köszöntünk minden kedves testvérünket az ő feltámadása ünnepén, és fennállva énekeljük 264. dicséretünk első verszakát. Áldjad, én lelkem, a dicsőség erős királyát. Foglaljunk helyet, szeretett testvérek! Hirdetéseinket hallgassuk meg röviden. Ha az Úr az életünket megtartja és élünk, és láttuk ezt a Péter levele végén is, hogy ez milyen hangsúlyos, hogy nem késik az Úr az ígérettel, amint egyesek gondolják, hanem türelmes, mert az az akarata, hogy némelyek ne vesszenek el, hanem mindenki megtérjen, és ez milyen csodálatosan kapcsolódik Márk írása evangéliumának elején. Betelt az idő, elközelített az Istennek országa, térjetek meg, mert ez az Isten akarata, és higgyetek az evangéliumban. Ezekkel a feltételekkel mai délutánon 3:30 kisifi alkalommal Felsőgödi gyülekezeti nagyterembe, lapzárta után, most egy kicsit korábban volt lapzárta tegnap este, és utána olvastam ezt az információ megerősítést, úgyhogy nyomtatásban nincsen rajta a hirdető lapon, de lesz kisifi alkalom 3:30 Felsőgödi gyülekezeti terembe. Fiatal testvérénket hívjuk, várjuk szeretettel. Ugyanígy holnap a Felsőgödi nagyteremben 5:30 gyülekezővel, 6-os kezdéssel női kör. Szerda 6 óra Szűnligeti bibliaóránk, csütörtök 6 óra Felsőgödi bibliaóránk, péntek 6 óra az Alsógödi bibliaóránk gyülekezeti termekben. Szombat 6 órakor imaközösségünk Felsőgödi gyülekezeti teremben. Úrnapi istentiszteleteink egy hét múlva szokott úrnapi rendben, mindhárom gyülekezetben párhuzamosan gyermekalkalmakkal, Szűnliget 8, Felsőgöd fél 10, Alsógöd 11, és a holnaphoz egy hétre, július 7-e hétfő napközis gyermektáborainknak kezdeti napja. Hordozzuk ezt imádságban, minden információ, kérési lehetőség hirdető lapokon rajta is, akár felajánlásokkal, anyagi támogatással, vagy a szeretett vendégség részének a felajánlásaival lehet a testvéreknek élni. Készüljünk így is, és a napközis táborunk után a gyülekezeti csendes hetünk időpontja is egy héttel közelebb lett, július 21 hétfő, 5 óra megérkezés, 6 óra a vacsora Tahiban, és holnap pedig egy lelkész csendes hét is kezdődik, ugyanígy ezt is testvérek hordozzák imádságban, hordozzuk együtt imádságban. 165. dicséretünket énekeljük első 4 versével. Harmadik vers alatt vonulhatnak át a gyermekeink gyermekalkalmakra, baba-mama szobába. Hitvallásképpen énekeljük: itt van Isten köztük, gyertek őt imádni, hódolattal elé állni.
ami segítségünk az Úr nevében van, aki teremtette a mennyet és a földet, és bölcsen igazgat, fenntart és újjá teremt mindeneket. Ámen. Szeretett testvéreim, hallgassuk a mai napon is együtt, ami élő Istenünk élő igéjét. Írva található ez ma számunkra, Márk írása szerinti Szent Evangélium első fejezetében, az első, valamint 9-től 15-ig terjedő verseiben. A megnevezett helyen miképpen van megírva Isten igéje, nyitott szívvel, helyeinket elfoglalva hallgassuk. Márk evangéliuma legelső versétől. Jézus Krisztus, az Isten fia evangéliumának kezdete. És 9-től. Történt pedig azokban a napokban, hogy eljött Jézus a galileai Názáretből, és megkeresztelte őt János a Jordánban. És amikor jött ki a vízből, látta, hogy megnyílik a menny, és leszáll rá a lélek, mint egy galamb. A mennyből pedig hang hallatszott: te vagy az én szeretett fiam, benned gyönyörködöm. A lélek pedig azonnal kivitte őt a pusztába. 40 napig volt a pusztában, miközben kísértette a sátán. Vadállatok között élt, és angyalok szolgáltak neki. Miután János fogságba vetették, elment Jézus Galileába, és így hirdette az Isten evangéliumát. Beteljesedett az idő, és elközelített az Isten országa. Térjetek meg, és higgyetek az evangéliumban. Ámen. Az Úr áldása legyen az ő igének az olvasásán, a hirdetésén, a hallgatásán és a megélésén. Gyertek, könyörögjünk ezeket. Köszönjük, Úr Jézus Krisztus, hogy van evangéliumod. Köszönjük, Úr Jézus Krisztus, hogy van országod. Köszönjük, hogy van hatalmad. Köszönjük, hogy van kegyelmed. És köszönjük, Urunk, hogy van dicsőséged. És köszönjük, hogy te vagy az Isten. Hogy neked adatott minden hatalom mennyen és földön, és neked van hatalmad bűnöket megbocsátani a földön. Úr Jézus Krisztus, a te szelíd hatalmaddal rendítsd meg, Urunk, a szívünket, hogy ne csak halljuk, hanem higgyük és éljük a te öröm híredet. És Urunk, hogy eltérjünk, elforduljunk ettől a világtól, és betérjünk, megtérjünk, hazatérjünk a te országodba. Köszönjük, hogy ezt olyan sokunkban már elvégezted, és köszönjük, Urunk, hogy mindenkinek a szívén, aki még nincs az országodban, ma kopogtatsz, és azt mondod: térjetek meg, és higgyetek az evangéliumban. Ámen. 463. dicséretünk első versével készüljünk az igehirdetésre. 463. dicséretünk így kezdődik: Isten élő lelke, jöjj, áld a Szájlehám.
Szeretett testvéreim, Isten igéje, amelynek alapján és szentlelke segítségében bízva az ő üzenetét, örömhírét, evangéliumát hirdetni kívánom közöttetek a mai napon. Írva található Márk írása szerinti evangélium idézett első fejezetében, a 11. és 15. versekben a következőképpen. A mennyből pedig hang hallatszott: te vagy az én szeretett fiam, benned gyönyörködöm. És 15. Beteljesedett az idő, és elközelített az Isten országa. Térjetek meg, és higgyetek az evangéliumban. Térjetek meg, és higgyetek az evangéliumban. Eddig a felolvasott ige. Foglaljunk helyet. Szeretett testvéreim! Szeretett testvéreim, igehirdetésünk címben a mai napon egy nagyon rövid kérdés. Van-e örömöd? És lehet, hogy el is gondolkodsz, hogy kapcsolódik ez az igéhez. Hát kedves testvérem, híred biztos van. A kérdés, hogy van-e örömöd? Mert az evangélium az azt jelenti, hogy örömhír. Szoktuk is hangsúlyozni, és igyekszünk az igehelyek felolvasásakor így is mondani, hogy a Márk írása szerinti, János, Lukács, Máté írása szerinti evangélium, mert ugye nem Máté, nem Márké az evangélium, hanem a Jézusé, de testvérem olyan értelemben, hogy nem ő a szerzője, és nem ő a tulajdonosa. És meg is állított bennünket pár héttel ezelőtt, amikor tanulmányoztuk az egyik apostoli levelet, amikor Pál testvérünkkel ezt a Szentlélek így iratja le, hogy az én evangéliumom. Hát akkor Máté, Márk, Lukács, Jánosnak nincs, Pálnak meg van. Testvérem, személyessé vált számára az evangélium. És legelső sorban bírja őt, birtokolja őt, megragadta őt az evangélium, és ő meg megragadta az őt megragadó evangéliumot. Ilyen értelemben van-e öröm híred? Testvérem, aki most itt van ezen az Isten tiszteleten, élőben vagy online lelki üzemmódban, de az Isten jelenlétében nem mondhatod innentől fogva, hogy te ezt nem hallottad. Nem mondhatod innentől fogva, hogy ezt nem tudtad. Testvérek, esetleg egyet lehet majd mondani: Uram, nem hittem el egészen. Nem vettem komolyan egészen. Nagyon megrendítő, hogy Lázárnak a gazdagja kiderül, hogy ő tudta, csak nem hitte el. Egészen. Tehát, kedves testvérem, híred van? Van-e öröm híred? Csupán hallod, vagy hiszed is? Befogadtad-e? Hogy a János írása szerinti evangélium elején olvasod. 12. versben az övéi közé jött az Úr. Ez a világ nem fogadta be, de aki befogadta, azt felhatalmazta arra, hogy az Isten fiának neveztesse. Nézd meg, az egyetlen fiú, az atyának egyetlen szeretett fia, akiben az atya maga gyönyörködik, az őt befogadónak felhatalmazást arra, hogy ő is az Isten fia legyen. És ez egyszerre befogadtad-e a téged megragadó evangéliumot, és beléptél-e az Isten országába, ami Krisztusban közel jött, jelen van. Itt van Isten országa köztünk, ezt mindjárt látjuk. Márk írása szerinti evangélium legelső mondata mérhetetlenül summás. Ez előre mutat úgy az egész evangélium summásságára. Ez így hangzik: Jézus Krisztus, az Isten fia,
evangéliumának örömhírének a kezdete. Márk írása szerinti rövid evangéliumról röviden annyit, ugye a legrövidebb, ugye Máté 28, a Lukács 24, János írás szerint 21, összesen 16 fejezetből áll. Testvérek, abban a korban is voltak kicsikét türelmetlenebb emberek, mint hogy vannak tanulmányok, van, ahol ezt mérik is, hogy egy fiatal, meg egy idős, a ma embere hány percig, testvérek, másodpercig tud figyelni, ezért vannak ezek a rövid videók, már percen belül, és már az evangélium hirdetés is átállt erre, hogy vannak ilyen pár másodperces, ilyen rövid, summás filmecskék. Itt is nagyon intenzív és megragadó, látjuk azt, hogy több helyen magyarázza is a zsidó szokásokat, tehát ebből egyértelmű, hogy a Márk főképpen a nem zsidó származású, a pogány származásúak közül vált hívőknek írta elsősorban, neked, nekem, mindenkinek. 19 csodának a leírását látjuk benne, de összesen 4 példázat. Úgy, hogy a teljes evangéliumban 42 példázatot találunk, tehát úgy egyik eseményből a másikba, míg a többi evangélium a 4.-5. fejezetben ír először csodáról, Márk írása szerinti már az első fejezetben több gyógyítás. Gyógyul meg anyós, gyógyul meg megszállott, gyógyulnak meg sokan, és ez az egy mondat, hogy a Jézus Krisztus az Istenfia evangéliumának kezdete, Máténál, Lukásnál ez 2 hosszú fejezetben leírva. Adventi történet, Zakariás, Keresztelő János születése, Erzsébet, Mária éneke, Zakariás éneke, napkeleti bölcsek, pásztorok, egy mondat. Egy mondat. Vannak olyan missziós közösségek, ahol így is készítik fel a misszionáriusokat. Testvérem, belmisszionárius vagy te is. Nem kell az őserdőbe menni, van itt betondzsungel elég. Meg kőfej, meg kőszív. El tudod-e mondani a teljes evangéliumot 5 mondatban? Szóval el tudod mondani 5 percben, de ahhoz, hogy valamit summáz, ahhoz nagyon jól kell ismerni. Bővebben akarod látni, olvasd a párhuzamosat is. Nagyon sok csodatételről beszél, azért, hogy döbbenjetek rá, hogy ő az Isten. De a legnagyobb csodája, kedves testvérem, az, hogy odaadta magát, és a kereszten önként feláldozta magát, és a legnagyobb csodája az, hogy feltámadt és él. Ő él. Jézus él. Nincs itt, ne itt keresétek. Életben keresétek. És kedves testvérem, ebben az első mondatban az is benne van, hogy Jézus Krisztus az Isten fia. Mert ez minden ember számára kérdés. Minden ember így indul, hogy ez kérdés. Hogy ő a maga az Isten. Nem egy próféta, ahogy néhány vallás mondja, nem egy az Istenek közül, a 3000-ből egy, ahogy a másik véglet mondja, maga az Isten. Róma 9.5, örökké áldandó Isten. Gondoltad, ez így ebben benne van. Világmindenség legsumásabb hitvallása. Jézus Krisztus az Isten fia. Pont. Evangéliumának kezdete, ez azt jelenti, hogy te, kedves testvérem, az Úr Jézus Krisztusnak híre van. Az Úr Jézus Krisztusnak híre van ezen az egész világmindenségen. Tudod, melyik a legelterjedtebb könyv ezen a világon? Biblia. És tudod, melyik a legüldözöttebb könyv? A Biblia. Belegondolt, ez a kettő együttán? És az Úr Jézus Krisztus elvégezte a megváltást, és rábízta 2000 évvel ezelőtt 12 emberre, és azt mondta, hogy ezt az én híremet vigyétek. Az öröm híremet vigyétek. Ezt hirdest.
kezdete. Sehol nem olvassuk, hogy vége. Az Isten országának és evangéliumának kezdete van. Nincs vége. Benned elkezdődött-e? Testvérem, ha igen, nem lesz véged. Akiben pedig nem kezdődik el, annak vége van, testvérem. Üdvösség kérdés. Örök élet kérdés. Forgasd a szívedbe. Keresztelő János szolgálata után történt pedig azokban a napokban, hogy eljött Jézus a galileai Názáretből, és megkeresztelte őt János a Jordánba. Ez körülbelül 100 kilométeres út. Majdnem ugyanaz a távolság, mint amit Mária és József 30 évvel ezelőtt Názárettől Betlehemig megtesz. Ez a keresztelési helyszín nagy valószínűséggel Jerikó közelében van, ekkora utat tesz meg. Még nagyobb utat tett meg. A mennyből jött a földre, hozzá. Ezért áll az, hogy itt Isten országa közel van, és a ajtó előtt is áll és zörget. Az Isten országa zörget a te kis királyságod kapuján, hogy átadd a trónt. És ha elolvassuk a párhuzamos evangéliumokat, egy nagyon döntő dolgot olvasunk, hogy miután mindenki, aki kiment Júdea egész vidékéről, egész Jeruzsálemből, keresztelő Jánoshoz is megkeresztelt őket, Jézus legeslegutoljára ment oda. Legeslegutoljára. Őt merítette alá János utoljára. Tudod miért? Mert ugye a vízzel való megmosatás, a keresztelés az nem az mos meg a bűntől, továbbra sem, hanem az Úr Jézus Krisztus vére tisztít meg minket minden bűntől, de jelképe. Mint ahogy a tűz, az az új élet dinamisza, a víz az a bűntől való megmosatás, és ez a jelkép szerint mindaz a bűn, szenny, mocsok, amit az előtte megkeresztelkedők letettek, azt ő, kedves testvérem, mind magára vette. Magára vette szennyes ruhámat, megmékítette Istent atyámat, ezért kellett neki utoljára, és ott még ugye ez is hangzik, hogy szóval János, hogy nem én kéne téged, hanem te engem, és azt mondja az Úr, hogy nekünk ezt így kell most betölteni. És kedves testvérek, akkor, amikor feljön a vízből, akkor olvassuk, hogy megnyílik a menny. Testvérek, ez nem egy szemmel látható dolog volt, hanem hallható volt. Mert a hit hallásból van. Akkor hangzott el a mennyi szózat, és még egy, kedves testvérem, a Jordán, az azt jelenti, hogy halál. Az Úr Jézus Krisztus Jordánba való alámerülése, az már proféciája az ő halálba való alászállásának, és a Jordánból a halálfolyóba való kijövetele, az már proféciája az ő halálba való kijövetelének a feltámadása. Nézd meg, előttünk járt a halálban, átokká bűnélet értünk, Galata Korintus, és előttünk járt az életben, hogy mi Isten igazsága legyünk ő benne. Mert az Atya benne gyönyörködik. És ő a szeretett fiú, és ő érte fogadja örökbe lelki adoptációval a Krisztusért mindazt, aki benne hisz. Ő megnyitotta a mennyet. És ekkor leszállt rá a Szentlélek egy galamb formájában. Tehát nem egy galamb szállt rá,
hanem a Szentlélek szállt rá galamb formájában, mert nem adható másképpen vissza. Mint ahogy 3 hete volt Szentlélek kitöltetési ünnepe, akkor részletesen szintén szóltunk róla, hogy a 12 tanítványra először ugye leszállt a Szentlélek, tűz, és hatalmas, szélhez hasonló zúgás formájában, nem tűz és nem szél szállt le rájuk, hanem az Isten lelke szállt le rájuk ebben a formában. Miért? Mert amit szem nem látott, fül nem hallott, ember szíve meg se gondolt, azt készítette Isten az őt szeretőknek. Nézd meg, a Szentléleknek egy másik képe a galamb. Ha a tűzre és a hatalmas sziklákat is rengető szélzúgásra gondolsz, abban benne van a dinamisz. Az a hatalom, ami az Úr Jézus Krisztus menjen és földön. Hát kedves testvérem, egy galambra nézel, vagy egy galambra gondolsz, hát nem a világ rengető hatalom jut eszedbe róla. Testvérem, ő a galamb szelídségével bírja a világ mindenség minden hatalmát. Kire száll rá a Szentlélek galamb formájában? Az Isten szelíd bárányára, aki az oroszlán hatalmával bír, aki a Júda oroszlánja. 1 Péter végén olvastuk, hogy a kísértő, mint ordító oroszlán. Az Úr Jézus Krisztus soha nem ordít. Az ő hangja szelíd. És olvasjuk a János 10-ben, hogy én vagyok a jó pásztor, aki az életemet adom az én juhaimért, és az én juhaim hallják, megkülönböztetik a hangomat az ordító oroszlán hangjától, aki néha a világosság állangyala és álbarátjaként közelít. Az Úr Jézus Krisztus soha nem mond ilyet, hogy csak ugyan. Ő nem kérdőjelez. Ő kijelenti magát, és felragyogtatja az ő dicsőségét. És kedves testvérek, úgy a jó pásztor, hogy ő a báránypásztor, és bírja a világ mindenség minden hatalmát, ami azt is jelenti, hogy egyedül neki van hatalma bűnöket megbocsátani a földön. És mit mond? Tanuljátok meg tőlem, hogy én egy szelíd és alázatos szívű vagyok. Testvérek, ekkor a mennyből hang hallatszott. Te vagy az én szeretett fiam, benned gyönyörködöm. Nézd meg, hogy itt a Szent Háromság. Az evangélium elején. Az Atya, aki megszólal, a Fiúra, akire leszáll. Az Isten lelke. 3 helyen olvassuk, 3 különböző helyen az evangélium összességében mennyi szózat van itt, az Úr Jézus Krisztus megkeresztelkedésekor, ami kevésbé marad meg, de virágvasárnap, János 12-ben, amikor görögök jönnek és azt mondják, hogy látni akarjuk Jézust, ott mondja a mi Urunk az Atyának, hogy Atyám, dicsőítsd meg ezt a nevet, és megszólal akkor is mennyei szózat, fiam, megdicsőítettem, és meg is dicsőítem. És a megdicsőlés hegyén is elhangzik, ő az én szeretett fiam, akit kiválasztottam, benne gyönyörködöm, őt hallgassátok. Ráhallgassatok. Őt hallgassátok, ráhallgassatok, benne gyönyörködöm. Te vagy az én fiam. Mindig ez a kérdés. Hogy Jézus az Isten fia, vagy mást várjunk. Ne várj mást. Ne várj mást. És ne gyönyörködj másban. Mert, és ha az Atya szeretett fia Jézus, akkor szeress te is a Urat. És ha az Atya
testvérem gyönyörködik a fiúban, akkor gyönyörködj te is. Nézd meg, hogy a gyönyörködés és a gyönyörűség fogalmát is, hogy meglopta a világ. Mert a világban teljesen mást jelent a gyönyörűség meg a gyönyörködni. Kapcsoltad így? Zsoltárok nagyon jól ismert 37:4-et úgy, mint Krisztus proféciát. Gyönyörködj az Úrban, és megadja neked szíved kéréseit. Gondoltad-e akár kimondatlanul, hogy Uram, nem adtad meg a szívem kérését? Testvérem, gyönyörködtél az Úrban? Nézzük meg, hogy mit fűz még hozzá az Úr a meghallgatott imádsághoz. Ahol egy akarattal, ahol az én nevemben, és bennem gyönyörködve. Kértek, megadatik. Testvérem, ha te szíved az Úr Jézus Krisztusban gyönyörködik, akkor az ő szíve szerint valót fogsz kérni. A veled együtt benne gyönyörködőkkel egy akaratban, Jézus nevében meg fogod kapni. Ő az ő akaratát mindig megadja. Az ő akaratát mindig kijelenti. És testvérem, 16. Zsoltárok evangéliumban. Utolsó 11. verse. Megismerteted velem az élet útját, teljes öröm van te nálad, és örökké tart a gyönyörűség a jobbodon, Uram. Testvérem, az evangélium örök, a benne való öröm is örök. Testvérem, gyönyörködj az Úrban. Gyönyörködj az ő igéjében. Gyönyörködj az ő teremtő hatalmában. Gyönyörködj az ő keresztjének dicsőségében, ami beátvette minden nyomorúság. Gyönyörködj az ő feltámadásában, és gyönyörködj az ő visszajövetelében. És a lélek pedig azonnal ebben a dinamikus, ébresztő és ébrentartós, minden evangélium az, de ez különösképpen, ugye serkenj fel, aki aluszol, támadj fel halálból, és felragyog neked a Krisztus, az azonnal kifejezés különböző megfogalmazásokban 40-szer szerepel. A lélek azonnal kivitte Jézust a pusztába. A lélek vezetésére, az Atya küldetésére ment a pusztába, és ha ezt megnézzük még a párhuzamos Máté 4-et és Lukás 4-et, nagyon nyomatékosan így fogalmaz Isten igéje, hogy kivitte őt a Szentlélek a pusztába, hogy megkísértse az ördög. Hát ezt rögtön megkérdezzük, hogy miért? Testvérem, győzni. Győzni. Mert mi azt gondoljuk a suttogó befolyásolására, hogy kísértésben lenni, az már önmagában bukás. Nem. Nem. A kísértésbe való engedés, az a bukás. Mindenben hasonlóvá lett hozzánk. Még a kísértésben is hasonlóvá lett hozzánk, de kivéve a bűnt, megmutatni, hogy a kísértésben meg lehet állni a Krisztusba. Egyedül a Krisztusba. Egyedül a Krisztusba. Ezért volt a köszöntő igénk, hogy meg tudja szabadítani az Úr a kegyeseket a kísértésben. Egyedül, mert ő a szabadító. Győzni. Mindenben nézd meg. Szerzés vagy, élvezet vagy, hatalom vagy. Mindenben kísértés szenvedett. Semmiben nem létkezett. Mert nem volt benne bűn.
Ezért tudta magára venni. Tiédet, meg az enyémet. És vadállatok között élt, és angyalok szolgáltak neki. Ez egy különös megfogalmazás, hogy mit jelenthet. És annak a proféciája is benne van, hogy amikor az oroszlán, meg a kígyó, és ott lehet a kisgyermek, mert nem bántja. Vagy vadállatok támadása és veszélye alatt is védelemben van, és angyalok szolgáltak neki, ott az Úr védelme. Testvérem, oda megyünk-e mindig, ahol az Isten lelke vezet. Róma 8.14, az Isten gyermekeit az Isten lelke vezeti. Mi a magunk feje szerint viharba nem mennénk. Testvérem, ahol az Úr vezet, ott a helyed. És ott fog megtartani, és ott fog megáldani. És ez azt is jelenti, hogy a szíved utolsó dobbanásáig lesz és lehet kísértésed. De van megtartatásod, van védelmed. Lehet, hogy a lelki értelemben támadások között kell élned, és kell élnem, de ott van az Úr védelme, mert az Úr angyala őrtáll az istenfélők felett, és megmenti őket, és boldog az az ember, aki hozzá, azaz Jézushoz menekül. Tehát te semmi mástól és senki mástól ne kérj védelmet. Mi angyalokat sem szólítunk meg. Senki más nem szólítunk meg. Egyedül az Úr Jézus Krisztust. Szent Háromság Istenünket szólítjuk meg, és ő a te védelmedről gondoskodik. És miután János fogságba vetették, elment Jézus Galileába. Visszamegy. Hát ha megnézzük megint a párhuzamos evangéliumokat, milyen részletes leírása van még Keresztelő János szolgálatának, fogságba vetésének és kivégzésének, ez a sumája. Tudom miért? Mert Keresztelő János küldetése ebben a formában itt lejárt. Mert neki az volt a küldetés, hogy kiáltó szó legyen a pusztába, előírnök. Ő beharangozott. Kedves testvérem, a harangozó küldetés abban áll, beharangozzon, és utána elkezdődjön az ige hirdetés. Ez történt. 426. dicséretünkben énekelhetjük, most nem ezt fogjuk, hogy véget ér itt küldetésed, lejár vándor életed. Itt. Mert nekünk nem itt van a maradandó városunk. Mi itt csak testvérek sátorozunk. És ez a sátort az össze kell csomagolni egy idő után. Testvérek, de a mennyben van örökségünk. Testvérek, honnan jössz? Hova tartasz? Küldetésedben vagy betöltöd-e azt a küldetést, amit rád bízott az Úr? Mert az Úr Jézus Krisztus küldetése viszont nem jár le. Az is soha nem jár le. Lejárt a Péteré, milyen különös, hogy Cselekedetek 2-ben, mikor kijön a börtönbe, után elmegy, azt sem tudjuk hova megy. Még a jeruzsálemi zsinaton ott van, Cselekedetek 15, és még van 13 fejezet, és Péterről már nem is olvasunk. Látod? Nem Péteren áll az egyház, hanem Jézuson. És Pál küldetése is lejár, Cselekedetek könyvben, mivel ér véget Pál temetésével, nem, mert monumentumot emelnénk neki. Nem. Azzal, hogy lelki gondol szolgál, igét hirdet, tehát az Isten ige hirdetteti. És az Úrnak gondja van arra, hogy a visszajöveteléig mindig lesznek, akiken keresztül ő szól. Őt hallgassátok. És így hirdette az Isten evangéliumát. Nézd meg! Isten fia evangéliuma, az az Isten evangéliuma. Mert ő is az Atya egy, János 10.30. Beteljesedett az idő,
és elközelített az Isten országa, térjetek meg, és higgyetek az evangéliumban. Mit jelent az, hogy beteljesedett az idő? Nagyon-nagyon gazdag kifejezés. Egyrészt megért az idő az aratásra. Kérjétek az aratás urát. Milyen különös, hogy azóta is áll. A munka sok, munkás kevés, de az aratás ura küldi az aratókat. A munkásokat, a szolgálókat el kell kérni. És kedves testvérem, amikor beérik egy gyümölcs és megérik, akkor lehet leszedni, learatni, hogy ne savanyút, ne satnyát, ne keserűt, ne zöldet, ne éretlent. Galata 4:4-et nem olyan régen olvastuk. De amikor eljött az idő teljessége, Isten elküldte fiát, aki asszonytól született, a törvénynek alávetve, hogy a törvény átka alatt lévőket, a bűn alatt lévőket megváltsa, hogy Isten fiaivá legyünk. Nézzük, hogy egybecseng. Mivel pedig fiak vagytok, Isten elküldte fiának lelkét a mi szívünkbe, aki kiáltja abbá atyám, úgyhogy már nem vagy szólva, hanem fiú, ha pedig fiú, akkor Isten akaratából örökös. Ez az idők teljességében történt. Beért az idő, az, hogy betelt, az még azt is jelenti, hogy tele van, túlcsordul, lehet belőle inni. Az élet vizéből. Olvasunk, hogy ilyen megfogalmazást is ismerünk, hogy beteltek az ő születésének napjai. Szükséges nektek olyanan születnetek, hogy meglássátok az Isten országát. És elérkezett a rendelt idő. Kedves testvéreim, az Úr Jézus Krisztus a rendelt időben, az idők teljességében jött a földre, hogy az idők végezete előtt meghald az evangéliumot. Teremtés idők kezdete, visszajövetel az idők végezete, az ő földre jövetelés áldozata az idők teljessége. Ő teljes áldozatot hajtott végre. És testvérek, teljes, alkalmas az idő, megérett a helyzet. Alkalmas az idő a megtérésre. Az Isten országa elközelített, ez azt jelenti, hogy jelen van, ő lehozta a mennyből a földre mellét, hogy belépj. Ki vagy a peronon, elközelített az idő, megjött a vonat, mellét, hogy belépj. Az országba be kell lépni. Mit mond? Az Úr Jézus Krisztus a megtérő latornak, aki megvallja a bűnét, aki megvallja az Úr Jézus Krisztus istenségét és királyságát, segítségül hívja az Úr nevét. Azt mondja, mától fogva benne vagy az én országomban. Közel hozta, mellét hozta, az ő országa nem ebből a világból való, lejött, lehozta a mennyet a földre azért, hogy te itt be tudj lépni. Befogadnod, belépned, neked kell lépni. Az övéi közé jött, és akik befogadták. Belépni és befogadni. Krisztusban lenni, és én Krisztusban, Isten országában lenni, és az Isten országa benne. Bír-e téged az Isten országa? És két megfogalmazásban is mondja, mi drága Urunk, az Isten országa közöttetek van. Ahol ott a hívők közössége, jelen van az Isten országa. Miért? Ha valaki belép a hívők közösségébe, vágyódása legyen belépni az Isten országába, az üdvösség állapotába. Kedves testvérem, a templom, a templompad, a Mózeszék, az úrasztala, küszöb, előszoba. Jézus jelenléte.
És a másik pedig, ami azt mondja, az Isten országa bennetek van. Mert Krisztus maga az Isten országa, testvére. Mert ő a királyok királya. Benne áll fenn az ő ország. És térjetek meg, azaz forduljatok el atyáitoktól örökölt hiába való vétkeitektől, forduljatok el a világ fejedelmétől, forduljatok el a világtól, térjetek oda, forduljatok oda az Úrhoz, térjetek be az Isten országába, az Isten uralma alá. Uralma, úrsága, országa. És higgyetek az evangéliumban. Kedves testvérek, higgyetek azt jelenti, hogy ragadd meg a téged megragadó evangéliumot. Megragadott-e téged az Úr? De te belekapaszkodtál-e? Hinni az azt jelenti, hogy bizonyosság. Bizonyosság. Miről beszéltünk ugye az elmúlt héten? A bizonytalanság helyett. Testvérek, ha valakinek a bizonytalanság az azt jelenti, hogy tudok róla, de nem hiszem el. És azt is jelenti, hogy sajátom. Sajátom az evangélium, sajátom már lett a Krisztus igazsága és Krisztus országa és személyes. Testvérem, vallom, hogy beteljesedett az idő, és vallom, hogy elközelített az Isten országa. Ezért térjetek meg, és higgyetek az evangéliumban. Ámen. Személyes csendességben könyörögjük először ezért. Köszönjük, Úr Jézus Krisztus, a Te országodat, a Te evangéliumodat, a Te örömödet, annak hírét, annak örömét, annak erejét, annak hatalmát, annak dicsőségét. Köszönjük, Úr Jézus Krisztus, hogy az országot kapuja ma még ki van nyitva. Köszönjük, Úr Jézus Krisztus, hogy a Te atyai karod a tornácon, a kereszten még ki van tárva. És hívod és várod a Te megtérő, a benned hívő, a benned bízó, téged segítségül hívó és a téged befogadó gyermekeidet. Úr Jézus Krisztus, ne csak teremtményeid, hanem gyermekeidé legyünk. Köszönjük, hogy van örökségünk, köszönjük, hogy lehet benned békességünk, bocsánatunk és bizonyosságunk. Úr Jézus Krisztus, Te vigasztal tovább gyászthordozókat. Úr Jézus Krisztus, Te erősítsd, bátorítsd, gyógyítsd gyengélkedőket. Hálásak vagyunk, Urunk, műtét után visszatért testvéreinkért, közösségbe visszatért testvéreink úgy, hogy a jelenlétedből nem léptek ki. Köszönjük, Urunk, hogy gondod van kemoterápia terhe alatt lévő testvérünkre. Köszönjük, Urunk, hogy örvendezhetünk testvéreinknek tegnap előtt született unokájáért. Köszönjük, hogy újonnan születőkkel és újonnan születettekkel és kicsikkel és nagyokkal szaporított, Urunk, a gyülekezeteket. Magasztalunk Téged, mint az aratás urát,
Köszönjük, hogy gondod van a Te igédre. Add, Uram, hogy soha ne kételkedjünk a Te evangéliumodban. Letesszük továbbra is a Te kezedbe, Urunk, a kárpátaljai testvéreink helyzetét, próbáját, és minden háborúságot ezen a földön. Urunk, hogy benned találjon mindenki békességre, mert Te a békesség fejedelme, elhoztad a Te országodat, és hirdeted, elközelített az Isten országa, betelt az idő, térjetek meg, és higgyetek az evangéliumban. Amen. Ti azért így imádkozzatok. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Világosítsa meg az Úr az orcáját te rajtad, és könyörüljön te rajtad. Fordítsa az Úr az orcáját tereád, és adjon békességet és új szívet Jézus Krisztusért. Amen. Helyeinket elfoglalva énekeljük záróénekképpen. Isten élő lelke, jöjj, légy vezérem itt, ó segíts, hogy hagyjam el bűnök útjait. Második, harmadik és negyedik versei, 463.